Halló? Halló? Pofa be! Hagyd már nekem is leül! Halló? Halló! Add ide Moltesz! Te jó ég! Kihez van szerencsém? Azt mondtam, add Moltesz! De ki keresi? Egy barátja, a török. Ki akar vele békülni? Egy török nevű barátod. Ki akar veled békülni? Jó. A török? Adja ide Polint! Agyonvágom azt a ganét, széttrancsírozom, kitépem a mocskos berét, kikaparom a szemét annak az állatnak! Azt mondja, széttrancsíroz. Kitépi a beledet. Add már ide. Halló, török, itt Moltesz. Mi a problémád? A te problémád, ide azt a lottót vagy koncsítát mennybe repítem? A nőért a lottó szervét. Mi? Hol vagy most? Hé! Hol vagyunk? Bakel és Tuba közt. Bakel és Tuba közt, te hol vagy? Hol vagyunk? Hol vagyunk? Bakel és Tuba közt. Bakel és Tuba közt. Bakel és Tuba közt. De Bakelhez közelebb vagy Tubához? Bakelhez közelebb vagy Tubához? Bakelhez közelebb vagy Tubához? A kettő közt. A kettő közt. A kettő közt. A francot! Bakelhez vagyunk közelebb vagy Tubához? A kettő közt. Na bassza meg! A jó kurva anyát ennek a kibaszott Bakelnek és Tubának! Higgadj le, török, még minket is felrobbantasz. Telébe találtál, Moltesz! Akkor holnap találkozzunk. Tubában, délben. Hol? Tubában! De Tubában hol? A templom előtt! Csak hogy itt nincs templom. Te pöcs! Az őrületbe kergetsz! Akkor a mecset előtt! Ott leszünk.